Hát tisztelettel köszöntök mindenkit újra. Ez valójában ez folytatása volna az előző videónak, de külön választom, mert túl sok lenne egy témában, úgyhogy ez egy újabb rész. Fogadjátok szeretettel. Tehát itt van nekem egy fűszeres marhahúsom, nem kevert hús. Az előző videóban azt mondtam, hogy keverve van. Nem, ez nem az. És már is, ugye ütünk rá kettő darab tojást, két egész tojást. Amit ugye tiszta kézzel én most itt be is keverek, és meglátjuk, hogy mennyi. Ugye kruton, ugye ez a száraz kenyér, fűszeres. Tehát elkevertem a két tojással. A fűszerekre annyit, hogy nekem egy fűszer keverék volt rátéve. Hát a fűszerezd, ahogy szereted, akár kolbászhúsként, vagy csak simán, kis mustár, ez az amaz. Szóval úgy fűszerezd, ahogy akarok. Most a krutonról annyit, hogy ez ilyen, tudjátok, ez a salátákra adják, na most föl kéne nyissam egy kézzel. Ugye, és én ezt a food processzorral leőröltem. Ez is szintén fűszeres, sós. Így. Egy ennyit, ugye össze. Ezt azért kell beletenni, hát végülis majdnem ugyanazt a szerepet tölti be, mint ha azt mondod, hogy áztatott kenyér, de ez szerintem is sokkal finomabb. És hát ez két kéz kell, ezt most lekapcsolom, átgyúrom. Igen, át van gyúrva, és petrezselyemződje, újra átgyúrom. Szóval ez már így ehető nyersen. Ez a krutonra annyit, hogy ha vannak neked otthon ilyen maradék sóskeksz, egyebek, akkor nyugodtan így a food processzorral le tudod őrölni, és ilyesmibe bele lehet keverni. Szóval magyarul csinálunk ilyen kis gombockákat. Lehet, hogy meg fogom felezni. Nem felezem meg. Így jó. Szóval gombóc. Na itt van az én zsűrim. Leteszteljük a kaját. Azt mondja, nagyon jó. Ajaj. Nagyon lesz az elfogadható. És marhahúsos gombóc. Egyet csak. Jó van, kis kutyám. Nagyon ügyes vagy, nagyon meg vagy dicsérve. Ügyesen megeszed, jó van. Nem kell rágni se szegénynek, nincsenek fogai, mint nekem. Volt az a szájműtétje. Na jó van. Finom volt? Igen, nagyon finom volt. Jó viselkedtél? Ha jól viselkedsz továbbra is, majd még kapsz. Oké. Nos, miután ezzel megvagyunk, fóliával kibéleltem egy ilyen régi öreg tepsit. Tudjátok, mit ugat most a kutya? Ezt a olajat. Ezt a olajat ugatta meg. De bolond. Aztán hát csak így egy olyan 10-15 percre ugye berakjuk 400-on, legalább 350-400. Hát ez nagyon hiányzik nekem, ez a csöngő, ez a házi telefon, nem a cellfonom. Nem szólnak bele. Na, és berakjuk egy olyan 10-15 percre a sütőbe. Hát felraktam 400-ra, és mehet is be. Oké. Készítünk egy alaplét. Delikát, vegeta, stb. Ez ilyen, már mutattam jó párszor, ez egy csirke flavor. Így körülbelül. Ebben az esetben már ugye sót nem teszünk bele. Tehát itt ennél a levesnél ugye uralkodni fognak ugye a zöldségek. Na most ezt nem vágjuk túl vékonyra se, túl nagyra se. Körülbelül én úgy gondolom, hogy egy így ilyen kényelmesen tudod kanalazni is. Szóval ez így megfelel. Egy jó kis zöldségleves csinálunk.
amiben majd belefőzzük ezeket a gombócokat a végén. Igen, felforrt a lé a kasztrolyba, és most beletesszük a murokkot, ugye, a pityókát majd később. Igen, a gombócok is elkészültek. Hop, hop, hop. Kicsit várni kéne, ugye, hogy ne följön, jó van. Nem ragadt oda. Lassan. Lassan húzom, akkor följön. Á, csak oda ragadt. Ja, kicsit várni kell. De nem tudok várni. Ja. 5 kis gerez fokhagyma, 1 doboz spenót, és 1 evőkanál liszt. Így. Jó, és akkor össze belőbrítem ide ezt a lét. Így, jó lesz. Most jön egy ilyen kis trükkös dolog, bizonyára ismeritek a... Ez egy olasz leves végül is, ugye nem árulok zsákba bocskát. Pesto szósz. Ismeritek a pestót valószínű. Elmondom körülbelül, mik vannak benne. Olívaolaj, bazsalikom, napraforgóolaj, kesudió, sajt, padovano cheese with lizom, mit tudom én mi az, só, garlic, valami a laktacid, az valami vegyszer lesz, gondolom, cukor, fenyőmag, tej, tojás, és 3 mogyoró. Mit szóltok hozzá? Nagyon jó íze van. Belefér, ezt nem. Szóval egy ilyen jó, látjátok, ilyen olajos, egy ennyit még ide beleteszünk ebbe a spenótba, és nagyon jó íz. Mondjuk a bazsalikom az, ami jobban kiérződik. Akkor így el tudom, szól. Jó. Ez szépen. Nem állítom meg a kamerát. Szóval lassan ide, erre a zöldséges lébe beleöntsük. És még ezt bele is fogom öblíteni. Oké? Okay? Alright. Most miután a zöldségek szemmel láthatóan félig megfőttek, beletetjük a krumplit és a gyökeret. Miután ugye kicsit kihűltek a gombócok, nagyjából 4 felé, csináltam volna kis gombócokat, akkor nem kellene elvagdossam. Azon spekuláltam, hogy még így is elvágom, de nem. Hagyom meg. Körülbelül, mint a krumplik, ugye ugyanakkorára. Összedarabolom az egészet. Jobban néz ki. Hagyhatnám így is, de... Várjál, mi van, ha kisebbre vágom? Na, így. Ez lesz a jó méret, igen. Akkor vissza az egész. Tehát gyakorlatilag 8 fele elvágom. És mondom még egyszer, majd csak a legvégén fogom belerakni a kajába. Úgyhogy... Hát ennyi. Ennyi. És gyakorlatilag kész is vagyunk. Azért majd a kitálalást még mutatom, jó? Megígérem. Jó éles kés, tessék. Jó fog kinézni. Még annyit szeretnék elmondani, ezt már nem kell főzni, ugye? Ezt csinálod úgy is, hogy elvágod és belerakod a tányérba és rászeded a levest. Szóval úgy is jó. Én amikor az a leves készen van, akkor csak belerakom. És már ugye abba a hőbe nem megy széllyel egyébként, nem menne széllyel, de értjük egymást, igaz? Most elérkeztünk a videónk végéhez. Hát ugye tarhonyát szoktak ehhez a leveshez adni,
meg egyéb ilyen dolgokat, vagy azt a háromszínű tésztát, vagy valamit, hát ez van tészta helyett gyakorlatilag, vegyük úgy. Jó, hát csak itt 2-3 szemet, így. Pontosabban 4 szemet veszek ki. Szedek rá egy kis levest. És van itt nekem Parmigiano Reggiano, tehát parmezsán sajt, amit majd fogok reszelni, de már van itt reszelve is, úgyhogy most azzal nem mutatlak benedeget, és egy nagyon keveset, ugye lehet így rászórni, mit szóltok hozzá, kis parmezsánt, és kezdődjék a kóstolás. Nagyon sok embernek valószínű, hogy olyan bizalmatlan ez a szín. Ne törődjetek vele a színnel, az íz a lényeg. Igen. Ez a tipikus mediterrán íz, nagyon jó. Igen. Minden benne van, aminek benne kell lenni. És tényleg nagyon jó. Látjátok, ez azonnal ez megszívja magát. Megy széjjel a szádba. Nagyon jó. Hát köszönöm, hogy megnéztétek. Remélem adtam egy jó kis ötletet. Próbáltok meg. Sziasztok, jó egészséget!